ismét bizonyságot nyert, hogy egyetlen egy mondat sem talál üres céltáblába, amikor azt mondtam, hogy családiasabb a légkör, meg ilyen flexibilis a rend, utána pedig mondtam, hogy előrébb hozzuk a 11 órát 3:45-re, na hány óra van? Se nem 11, se nem 3:45, hanem 53. Tehát ezért lesz, ugyanakkor teljesen rendben vagyunk, mert időt nyertünk még így is, a sajtótól raboltunk egy kis időt, és megkezdődik a plenáris szekciónk, összesen 4 plenáris előadás lesz, amelyet a Panna Egyetem, és most szándékosan nem azt mondom, hogy rektora nyitja meg, mert ilyenkor mindig a vegyész légkör kutató az, aki előtérbe kerül. Gelencsér András tartja a konferenciánk nyitó előadását, és hallgassák őt figyelemmel, és András, felkérlek akkor, hogy tartsd meg plenáris előadásodat. Hát akkor vágjunk bele, egy erős előadás lesz, tehát hogy mindenki kösse be a biztonsági övét. Ugye egy új címet adtam neki az előadásnak, azt, hogy ne féljünk a valóságtól. Ugye ez kicsit arra hajaszt, hogy ne féljünk a farkastól, ami úgy folytatódik, hogy nem esz meg, csak megkóstol. Hát a valóság is meg fog bennünket kóstolni, úgyhogy ne féljünk tőle, nézzünk szembe vele, ismerjük meg, és hát próbáljunk a valóságban megoldást találni a problémáinkra. Egyébként ez az előadás sorozat, illetve a konferencia az tulajdonképpen a Magyar Tudomány ünnepi programjának is a része. Tehát a helyszín választás az nem véletlen, hogy ez a Veszprémi, Magyar Tudományos Akadémia Veszprémi Területi Bizottsága és annak a székháza, és ez a program, ez benne van az Akadémia Tudomány hónapja rendezvényeiben. Na most, ugye ezt az előadást, vagy hát ezt az ábrát már korábbi előadásaimban mutattam, egy kicsit változtattam rajta, egyrészt ezt a nagyon csúnya rózsaszín színt adtam a alternatív valóságnak, és egy picit át is szerkesztettem. Ugye arról szól ez az ábra, hogy a globális problémák megoldását ideális esetben a tudomány segítségével kellene az emberiségnek elvégeznie, végig a valóság keskeny mesdjén maradva. Ugye a megismerésben egyértelmű a tudomány felelőssége, feladata, de még a megoldásoknak a megtalálásában is a tudomány által vázolt megoldások közül kellene választani. Na most a politika az egy teljesen más térben mozog, ez az alternatív valóság tere, ez a kifejezést én Trumptól, Donald Trumptól hallottam először, ennek az értelmét ne keresse senki, mert nincs. Erre a világra az a jellemző, hogy itt nem érvényesek a természet törvényei, tehát itt bármi megtörténhet. Ez, ugye ez a leánykori nevén ez a tündérmesék világa, de a politikusok itt érzik jól magukat, itt szokták az ellenségeiket legyőzni. A valósággal nem szeretnek a politikusok sem szembenézni. Na most eredetleg a korábbi előadásaimban én a megismerésből eredeztettem azt, hogy a globális problémákat ebben a térben mindig egyszerűbben kell megfogalmazni, egy egybites üzenet formájában. Ezen most módosítottam, tehát nem is kell megismerés hozzá, egybites üzenetet lehet mindjárt a komplex problémából faragni, ez nem kell különösen tudomány. Tehát ide áttettem a nyilat jobbra, és hát utána a gazdasági érdekek tudnak ehhez az egybites üzenethez rendelni, amit onnantól kezdve magának a problémának tekintenek, akkor ugye egy látszat megoldás tud ebből születni, amivel egyetlen probléma van, nagyon tetszetős ez a probléma, hogy a valóságban nem működik, de egyébként nagyon szépen jól lehet kommunikálni. Na most az éghajlatváltozás, mint globális probléma, hiszen ez a konferenciánknak a címe is, annak ugye az éghajlatváltozásnak arról beszélünk, hogy megállítjuk az éghajlatváltozást, ez mérhetetlen önteltségről tanúskodik, tehát az ember azt gondolja, hogy így megállítja az éghajlatváltozást, mint egy termosztáttal szabályozza a bolygó hőmérsékletét, hogy letekerjük a termosztátot. Tehát ez egy végtelenül önhitt elképzelés, hogy ezt meg lehet csinálni. De nyilvánvaló, hogy miért erre a bizonyos egybites üzenetre, ami nem más, mint az, hogy a széndioxid okozza a globális felmelegedést, ami persze nem igaz,
de nagyon könnyen kommunikálható és jól hangzik. Az alternatív valóság birodalmában a megoldás az az, hogy a szén-dioxid lábnyomunkat csökkenteni kell. És erre van ez a varázs szó, ami ugye mindig ilyen nagyon jó hangzó szavakat kell találni, a kommunikáció nagyon fontos, amit úgy fülbe mászol, és ez a OIO, CIO, ACIO, dekarbonizáció, ez egy olyan szó, ami úgy megragad az ember fantáziájában, vagy megragadja az ember gondolatait, és nagyon jó el lehet adni. Miről szól ez? Az alternatív valóság birodalmában, hogy a gonoszt legyőzi a jó, gonosz itt a fosszilis energiahordozók, amelyek ugye a problémát okozzák, és a jók a megújuló energiaforrások, amellyel ezt a problémát meg lehet oldani. Ha belegondolunk, ez a folyamat, ez egy roppant nagy üzlet is, hiszen ha egy teljes energetikai infrastruktúrát kell lecserélnünk néhány évtized alatt, amit ugye az emberiség több száz év alatt úgymond felépített, azt most hirtelen át kell alakítani, ez óriási GDP növekedést fog hozni, tehát ez mindenkinek jó, a gazdaságnak, a politikának, és ráadásul ugye a ígéret szerint a megoldást is elhozza. Ugye eddig azért a dekarbonizációban nem annyira a nagy kibocsátók vitézkedtek, hanem inkább az embereket stresszelték. Tehát, hogy az egyéneket stresszelték, hogy hát a lábnyomod túl nagy, és csökkents a lábnyomodat, van is hozzá segítség, interneten felelhető kalkulátorokkal lehet kiszámolni, mekkora lábnyomunk, és hát hogyan lehetne ezt csökkenteni, de majd erre kitérünk, hogy a többiek mit csinálnak. Egy könyvre hívnám fel a figyelmet, amely ugye 50 évvel ezelőtt látott napvilágot, ez a növekedés határa, The Limits to Growth, vagy ez a Római Klub jelentése, amely arra hívta fel a figyelmet, hogy véges földön végtelen növekedés nem lehetséges, ezt azóta se vették komolyan, ezt akkor is ugye a szemétbe dobták, és a mai napig ezt nem fogadja el a mainstream politika, a közgazdaságtan, hogy ennek van korlátja, tehát hogy a földön büntetlenül nem lehet végtelenül növekedni. Na, ugorjunk bele mindjárt itt a valóságba, illetve még egy pillanat az alternatív valóság birodalmában vagyunk. Az éghajlat változással foglalkozó kormányközi testület, még egyszer mondom, kormányközi testület foglalkozik az éghajlat változással, ami egyébként egy természeti jelenség, de hát persze politikának kell vele foglalkoznia. Ugye kitűzte az irányt, hogy merre van előre ezt. Tehát a dekarbonizációt, azt hogyan kell végrehajtani, ehhez persze az Európai Unió az készséggel csatlakozott, sőt élen jár ebben. Ezt az ábrát úgy kell értelmezni, hogy ez a szén-dioxid ekvivalens kibocsátásnak a görbéjét mutatja az előttünk álló évtizedekre. A fekete vonal ezen az ábrán a valóság, tehát az, hogy a kibocsátás ténylegesen hogyan változik, és a különböző színes vonalak azt jelzik, hogy mit kellene ahhoz tennünk, hogy az éghajlatváltozást megállítsuk másfél, két vagy akárhány fokon belül. Tehát hogyan kell a karbon kibocsátást a jövőben alakítani. Tehát ez a dekarbonizációnak tulajdonképpen a lényege. És hát egy eléggé erőltetett ütemű dekarbonizáció van az elképzelések között. A másfél fok, ugye kimondták, a másfél foknál vége a világnak, klímaapokalipszis lesz, ezt el kell kerülni, és ennek fényében a szén-dioxid kibocsátást, karbon kibocsátást nagyon gyorsan be kell faragni nulla alá, ami hát egy nagyon nagy kihívás. Na most ez az ábra, ugye ez a Párizsi Klímaegyezménynek tulajdonképpen a terméke, tehát 2015-ben volt a párizsi megállapodás, amit persze utána nem írtak alá, kilépett, belépett Egyesült Államok, tehát hogy annak azért nyilván voltak utórezgései, de azt alapvetően ezt a képet tettem be, mert azt az emberiség így sikerként érte meg, hogy hurrá, legyőztük a klímaváltozást, és megállapodtunk, és minden zöld lesz, és minden gyönyörű lesz. Most ezt az ábrát ugye 2023. márciusi jelentésben találjuk, ez az ötödik ábra abban a jelentésben. Ha valaki
figyelmesebben megnézi ezt az ábrát, a fekete vonal a valóság, az 2015-ben véget ér. Tehát a valóságot csak 2015-ig mutatja ez az ábra, utána már csak az ábrándok szerepelnek, hogy hogy kéne haladnunk. Hát ugye nyilván mindenki fölteti magába a kérdést, hogy hát vajon miért nem? 23-ban nem volt kifogyott a festék a nyomtatóból, vagy mi? Tehát, hogy miért nem lehetett még 23-ban a valóságot addig ugye feltüntetni? Hát vajon miért nem? Mert nem azt mutatja, amit látni szeretnénk, tehát egyszerűbb, ha inkább lefelejtjük róla. Én azért ezt azért ráteszem, ha minden igaz, de nem mozdul előre, de ott van. Tehát a valóság az ott van. Tehát a szén-dioxid kibocsátás nemhogy nem csökkent, ahogy már kellett volna a elképzelések szerint, hanem még rendületlenül növekedett. Hát a legjobb ezt nem nagyon mutogatni, nehogy itt megzavarja a lelkeket. Tehát diplomatikusan megoldották, hogy a 23-as jelentésből ezt a valóságot, vagy hát kihagyták. Két hónapra rá, tehát ez márciusa volt, 2023 márciusa, két hónapra rá jelent meg az Energy Institute-nak az éves energiafelhasználásról szóló jelentés. Ez minden évben, 1952 óta minden évben kiadják, és a világ energiafelhasználásának egy statisztikai összefoglalóját adja, 160 valahány oldalas, interneten le lehet tölteni, ha valaki ilyenekkel akar kelni, feküdni, akkor nyugodtan megteheti, tehát lapozhat, tallózhat benne. 1952 óta minden évben számot adnak arról, hogy az előző évben mennyi energiát és milyen energiát használt fel a világ. Ebben nincs semmiféle jövőre vetített rózsaszín meg kék görbe, hogy minek hogy kéne alakulni, ez pusztán a előző évi tényleges felhasználás. Az előző jelentést, amit mutattam, ennek a nemzetközi testületnek a jelentését, ha beírjuk a keresőbe, a Google-ba, mondjuk magyarul, akkor mondjuk több ezer találatot találunk, tehát ezt orba, szájba, minden közösségi média, civil szervezetek, sajtó, minden hozta, nyilatkozta, hogy hát ez a, tehát nagyon fontos. Ezt a jelentést beírjuk a keresőbe, lehet tippelni, hogy hány találatot ad ki, hányan hivatkoztak erre, vagy hányan számoltak be erről. Hát annyian pontosan, tehát erről ugye nem szólt a fáma, ezt nem tettük ki a kirakatba. De miért nem? Mik vannak ebben? Hát ugye az, hogy 2022-ről szól az egész, a fosszilis szén-dioxid kibocsátás az előző évhez képest közel 1%-kal növekedett, és minden eddigi rekordot megdöntött, tehát soha ilyen magas a fosszilis szén-dioxid kibocsátás, mint tavaly nem volt, hát majd idén lesz. De hát azt majd csak jövő júniusban fogjuk tudni. Ugye az európai, meg hát a fejlett országok azok azért tesznek erőfeszítéseket, ugye megújuló energiák, stb. De hát ez nem számít semmit globálisan, mert a közép, vagy hát az ázsiai térség országai azok olyan mértékű gazdasági növekedést és energiafelhasználás növekedést produkálnak, hogy ez többszörösen felülírja, tehát, hogy Isten igazából a globális kibocsátás tovább nő. És hát a fosszilis energia részaránya az még mindig 80% fölött van, konkrétan 82% a teljes energia mixben, tehát a világ még mindig a fosszilis energiától függ. És ennek a fényében ugye föl lehet tenni a kérdést, hogy vajon ez a másfél fokos görbe, amit olyan szépen berajzoltak arra az alternatív valóság görbére, az vajon reális-e elérni, vagy pedig egy teljes illúzió, amit teljesen felesleges is erőltetni, mert úgyse fog menni. Hát ezt mindenki döntse el maga, én csak néhány támpontot adok hozzá, hogy el tudja helyezni a koordinátarendszerbe. Adott évben, tehát mondjuk a 2023-as évben, ről beszéljünk, az energiafelhasználás 97%-a arra megy el, hogy a meglevő infrastruktúránkat működtessük. Tehát közlekedés, szállítás, gyártás. Nem tudunk mással működni, csak azzal, amink van, tehát a 97% az helyből elugrik erre. Na most, ha
Az előző vagy dobozban megnézzük azt, hogy 82%-a jelenleg az energia felhasználásban a fosszilis arány, és 97%-át az energiának helyből a meglevő infrastruktúrára kell elhasználnunk, mert nem tudjuk mással, akkor ebből ki fog jönni, hogy az idei évben is hát fosszilis energiát fogunk bőségesen elhasználni, és valószínűleg tovább fog növekedni a fosszilis energia felhasználása. A megújuló energiaforrások, most ebben nem menjünk bele részletesen, gyártása az csak azokkal az infrastruktúrákkal valósulhat meg, amelyek rendelkezésre állnak. Tehát le kell gyártani őket ahhoz, hogy energiát termeljenek, de ezt azzal tudjuk legyártani, amilyen rendszereink vannak, tehát a működő rendszerekben kell, és energiát igényel a gyártás, tehát energiát kell felhasználni. Hát itt is a fosszilis energiát, itt is oda kell tenni, hogy ilyenek nekünk legyenek. És hát itt jön az, amire utaltam, hogy azért a világ nem siet a dekarbonizációval, mert a globális energiafelhasználás fele annak egyáltalán jelen pillanatban működő, ipari léptékű, karbonmentes alternatívája nincs. Itt fel van sorolva néhány szektor, amely összesen a energiafelhasználás feléért felel, tehát például a nehézipar, vagy a tengerhajózás, vagy a repülés, harcászat, ahol nincs karbonmentes alternatíva, tegye föl a kezét, aki látott konténerszállító tengeri hajót vitorlával, mint az Onin családban az idősebbek emlékeznek. Nincs ilyen. Tehát sem, de egy acélgyárat se látott senki napelemekkel, meg ilyesmi. Nem létezik, nem is léteznek ilyen technológiák egyáltalán. Na most így azért nehéz lesz dekarbonizálni, hogy a energiafelhasználás felére ötletünk sincs, hogy hogyan lehet a fosszilis energiahordozóktól megszabadulnunk. Tehát ez egy nagy kihívás, és az azért ennek a fényében különösen tisztességtelen, hogy ugye említettem, hogy az egyént megstresszeljük a karbon lábnyommal. Tehát ugye, ami egyébként egy British Petrol jó sikerült marketing kampánynak a terméke, tulajdonképpen az olajvállalat 2005-ben egy kampányt indított, hogy az egyéneket tegye felelőssé a szén-dioxid kibocsátásért, és ez olyan jó sikerült, hogy azóta mindenki lázasan számolja a karbon lábnyomát. Tehát ez egy marketing üzenet, vagy fogás a világ egyik legnagyobb olajvállalatától, amit szépen mindenki magáévá tett. Tehát úgy tűnik, hogy a dekarbonizációval annyira nem sietünk, mert a nagy szektorokat nem akarjuk dekarbonizálni, nem léteznek működő karbonmentes megoldások ezekre. Na most, az alternatív valóság birodalmába visszatérve, ugye ilyenkor mi a megfejtés, mert ugye hát az a valóság az most így egy kicsit orba vág, akkor jön az, hogy de, igen, hát ez így van, de. És jönnek a de. Hát ugye, hogy mindjárt jön az első ilyen csoda, az az energiatárolás, ami Magyarországon különösen forró téma manapság. Ugye hát itt alapvetően az akkumulátoroktól várjuk a csodát. Na most az akkumulátorokat, az első akkumulátort 1859-ben szerkesztették, ez volt a savas ólom akkumulátor, ami a mai napig is használatban van, a legtöbb autóban, hagyományos autóban ezek az akkumulátorok működnek. Ezeknek a legfontosabb mutatója az az energiasűrűség, tehát hogy egységnyi tömegben egy kiló akkumulátor mennyi energiát tud tárolni. Tehát az első akkumulátornak ez a szám 80 volt, 80 wattóra energia egy kilogramm akkumulátorban. A most használatban levő lítium akkumulátorok, amik ugye a technológia csúcsát képviselik, 250 wattórát tudnak. Tehát 150 év alatt kemény háromszorosára tudtuk növelni az akkumulátornak az energiasűrűségét. Jó sok kutatás, energia, nyersanyag felhasználásával. Ha viszont ezt az energiasűrűséget összehasonlítjuk, itt a másik ábrán látszik, a nagyobb ábrán, összehasonlítjuk a fosszilis, mondjuk gázolajnak az energiasűrűségével, ami 12.000 wattóra kilogrammonként, akkor látszik, hogy az akkumulátorok, a legjobb akkumulátorok is a fasorban nincsenek
a fosszilis energiahordozókban tárolt, koncentrált energiához képest. Tehát ezt hívjuk forradalomnak. És van még egy adat az ábrám, nevezetesen, hogy a világ jelenlegi teljes energiatároló kapacitása, villamos energiatároló kapacitása, az 17 percig tudná működtetni a világot. Tehát ha az összes akkumulátort, az összes ipari, a kereskedelmi, még a telefonból is kiszednénk az akkumulátort, és összedrótoznánk őket, akkor 17 percig működne a világ, és utána kakuk. Tehát ennyi a kapacitás. Na most azért érezzük, hogy a megújuló energiaforrások, ugye azok, ugye tudjuk, hogy a időjárás függők, napszak függők, stb. Tehát, hogy mondjuk a nap, az éjszaka azért 17 percnél hosszabb ideig szokott általában tartani, nem mindenkinek persze, attól függ, mit csinál, de alapvetően ezt nehéz lesz áthidalni ekkora kapacitással, főleg úgy, hogy ennyire nem hatékony, majdnem, hogy középkori energiatárolási módszereink vannak a fosszilis tüzelőanyagokhoz képest. De nem baj, mert ugye, mint a bűvész mondta régen, hogy van másik, akkor előhúzzuk a kalapból a nyulat, és hát ha nem jó, az energiatárolás esetleg nem lenne jó, hogy az elektrifikáció nem váltaná be hozzáfűzött reményeket, akkor ugye jön a zöld hidrogén. Ez a személyes kedvencem, mert ugye az elhangzott, hogy vegyész mérnök vagyok, és hát nekem még úgy tanították az egyetemen, de szerintem a középiskolában is, hogy a hidrogén az színtelen gáz. De hát nem baj, hogy az altarti valóságban már színes lesz, zöld az nagyon szép szín, azt mindenki szereti, az a csoda. Tehát a zöld hidrogén az a következő ígéret az energiatárolásra. Hát ugye ezt a technológiát, hogy a vízbontással lehet hidrogént előállítani, ezt 200 éve ismerjük, és kb. 40 éve van erre ipari léptékű technológia, tehát hogy ténylegesen nem egy nagy trúváj egyébként, meg lehet ezt csinálni. Egy probléma van vele energetikai szempontból, hogy van egy veszteség, tehát az elektrolízis során hő keletkezik, és mindenféle mellékreakciók, amik csökkentik a folyamatnak a hatékonyságát, ez olyan 20-30%-os veszteség van ezen a műveleten. A hidrogén az egy veszélyes jószág, azt megfelelő körülmények között kell tárolni, mert robban. Ehhez is energia kell 700 bárra összenyomni, stb. Itt kb. 10% a veszteség, és a legjobb üzemanyag cellák, amikor vissza akarjuk alakítani a hidrogén, vissza akarjuk nyerni a hidrogén energiáját, és belőle elektromos áramot akarunk előállítani, ennek a legjobb módja a tüzelőanyag cella, amelynek az elméleti hatások 60%. Most ugye itt egynél kisebb számok szerepeltek mindegyik lépésnél, és az egynél kisebb számoknak van egy kellemetlen tulajdonsága, hogyha egymással megszorozzuk őket, akkor egynél még kisebb számot kapunk, és hát az jön ki ebből a mérlegből, figyelembe véve ezeket az elkerülhetetlen veszteségeket, hogy 100 egység villamos energiából, amikor visszanyerjük, már csak 35-öt kapunk vissza. Kitenné be olyan bankba a pénzét, ahol betesz 100 000 forintot, és bemegy a bankba, hogy akkor kérem a pénzemet, és visszaadnak 35 000-et, hát olyan sokan nem állnának valószínű, hogy ez ilyen banknál sorba. Ez a következő csoda, tehát a zöld hidrogén megoldja a világ energiatárolását, hát így oldja meg, tehát Isten igazából, hát ettől sem lehet túl sokat remélni. És mi a valóság? Ugye a hidrogént elő lehet állítani földgázból is. Ez a hagyományos technológia, amelynek sokkal kisebb az energia szükséglete, mint a vízbontási. Egyszerűen azért, mert a kémiai kötések között van különbség. Szén meg a oxigénhez való kötés energiája között. És ugye a földgázból harmadannyi energiába kerül előállítani a hidrogént, mint a vízből. És jelenleg a világ ipari célokra körülbelül 100 millió tonna hidrogént használ, mondtam a vízbontási technológia, 40 éve ismert nagy léptékben, működőképes technológia, senki nem használja, hanem 96%-ban fosszilis energiából, hordozóból, gázból, földgázból állítja elő a műtrágyagyártáshoz, az olajreformáláshoz és egyéb folyamatokhoz szükséges technológiai hidrogént. Tehát kit zavarna, tegye föl a kezét, akit zavarna, ha mondjuk vízből állítanák elő a hidrogént.
senkit nem zavarna, valószínűleg nagy politikai kockázata nincs, mégse csinálja 40 éve senki. Ugye most már a 28. COP-nál tartunk, éghajlati program, most 80 ezer ember fog ellátogatni hova? Dubajba, vagy nem tudom hova. Többen, mint az olimpiára, minden évben van ilyen, de hát tulajdonképpen senki nem csinál semmit, csak mindig beszélnek erről. Egyébként a maradék 4% se vízbontásból van, hanem biogázból van, de ez részletkérdés. Vízbontásból egyáltalán senki nem csinál ipari léptékben hidrogént. Tehát csak ilyen kísérleti üzemek vannak, és hát valójában nem történik ezzel kapcsolatban semmi. Tehát ennyit a dekarbonizációról, meg a világ elkötelezettségéről a széndioxid a kibocsátás csökkenéséről. És akkor jön a harmadik csoda, mert mindig kell valami előhúzni, az a harmadik csoda, az a fúziós energia, ami hát mindig a jövő energiája. Olyan értem, hogy mindig azt mondják, hogy majd 40 év múlva lesz belőle valami ebben az értelemben, és hát ugye az alternatív valóság birodalmában az a mondás, hogy lehozzuk a napot a földre, hát ez nem igazán sikerül, mert a napban akkor a gravitációs nyomás, hogy ott a hidrogénnek a leggyakoribb izotópia is ugye részt vesz ebben a folyamatban, a Földön nincs ekkora gravitációs nyomás, ezt a hőmérséklettel lehet megoldani, ott egyrészt sokkal magasabb hőmérséklet kell, másrészt pedig egy nagyon ritka izotópiát kell, vagy lehet csak fúzióra bírni, ez a trícium, és a tríciumból csak 25 kiló van a Földön, mert az egy radioaktív elem, izotóp, és a tervezett erőmű, az első erőmű, ami állítólag 2050-re fog működni, az 150 kilót igényelne évente. Tehát itt az érezzük a korlátlan energiának, azért vannak korlátai. Az, hogy az 3-4 évente az egészet újra kell építeni, arról én nem is beszélek, mert az ilyen járulékos veszteség. És érdekes módon, ugye erről eddig nem nagyon beszéltek, mindig csak ezeket a szenzációs híreket hozták, hogy áttörés, meg közel a végtelen energia. És most idén nyáron a Forbes magazinban jelent meg ez a cikk, hogy nukleáris fúzió, energia, tehát hogy áttörés, vagy pedig parasztvakítás. És hát ebbe leírják ezeket a korlátokat. Meglepődtem, hogy mainstreambe, egy nagyon komoly nemzetközi folyóiratban ilyen megjelenhet, hogy hát ebből az egészből nem lesz semmi. Tehát azért ez ugye kicsit meglepett. Na és akkor azt nézzük meg, hogy miért történik ez az egész. Nagyjából azért kitalálhattuk már, hogy vajon miért megy ez a kábítás. Hát azért, mert ez egy óriási üzlet. Tehát ez a New Green Deal, ez nagyobb üzlet, mint a második világháború utáni újraépítés, tehát az energetikai infrastruktúra, meg a végfelhasználók eszközeinek is a teljes cseréje néhány évtizeden belül. Ebből óriásit lehet kaszálni. És hát nyilván ez a politika, meg a gazdaságnak a rövid távú érdeke. Na most hát ennek jegyében ugye hát ez a dekarbonizáció egy új frontot nyitott, tehát az Észak csinálja a dekarbonizációt úgy, ahogy, nem túl nagy lendülettel, de azért hát mégis a fejlett országok, viszont ehhez a erőforrások azok délről kellenek, tehát a bányák azok, meg a ércfeldolgozás, meg a nyersanyagok, azok meg a globális délről származnak, tehát egyfajta új gazdasági átrendeződés történik. Itt az ábrán is a kobaltbányászat 21. századi módszerei láthatók a jobb oldalon, tehát így bányászák a kobaltot Kongóban. És a másik egy kínai zagytározó, ahol ez a zagy radioaktív, az nyilván nem látszik az ábrán, tehát itt 10 000 évig a fű se fog nőni, ez a ritka földfém előállításának a mellékterméke, tehát ezt szépen meghagyjuk a globális délen, jó helyen lesz ott, tehát ezt nem szeretnénk a hátsó kertünkben látni. Tehát itt azért vannak ellentmondások ebben a rendszerben, egyértelmű ez gazdasági érdek, azért is tolják ezt ennyire. Hát ugye most már a kapitalizmus sajnos már nincs, már nem sajnos, de úgy tűnik, hogy az se a legjobb megoldása emberi társadalom működésére. A többi már leszerepelt, hát most a kapitalizmus az ezen a fenntarthatóságon keresztül fog leszerepelni, és ugye van ez az új
fogalom, ez a turbokapitalizmus, ami most zajlik, amiben egyáltalán semmiféle fék meg korlát nincs, tehát minden a profiton kívül semmi más nincs. És hát ezért volt, aki azt javasolt, hogy az ökonómiát, azt át kéne nevezni egonómiává, tehát ez angolul jobban hangzik, hogy economy, mert hogy annyira az önzés dominál, és annyira az egyéni érdekek dominálnak, hogy itt már nem lehet ökológiáról, meg semmiféle társadalmi érdekről beszélni. És akkor a végén eljutunk a konferencia címéig, amely, ugye, mint említettem a bevezetőben, Székely János püspök úrtól származik, pont a fenntarthatósággal kapcsolatban adott egy interjút, és ott említette azt, hogy hát a valóságtól nem kellene félni. Tehát az, ez van, most ezt lehet, erről nem tudomást venni, de attól még az életünket ezek a dolgok fogják meghatározni, vagy határozzák meg, és ez teljesen rövidlátó, hogyha az ember ezt eltolja magát, és azt mondja, hogy hát erről nem is akarok hallani, mert attól még ez utol fog bennünket érni. Tehát én ezt idézőjelbe tettem, és én ezt a, nagyon sokszor idézem ezt az ő ez irányú gondolatait. És ami a dián olvasható, azt is ő mondta egy előadásában a parlamentben, és ebből egyetlen mondatot emelnék ki, hogy ennek a világnak vannak kőkemény, objektív törvényei, mondta a püspök. Tehát úgy tűnik, hogy a politika, a gazdaság és az emberek többsége jól el van az alternatív valóságban, nem is akar olyan dolgokról hallani, amelyek kellemetlenek, ő szereti így szereti magát úgymond kábítani, egy kicsit olyan függőség íze van a dolognak, hogy ezekkel az illúziókkal etetjük magunkat, miközben jön ránk a valóság szó szoros értelmében, mert és annak azért a jeleit ma már hát egyre inkább megtapasztalhatjuk, azért is fordult ekkora figyelem a fenntarthatóság felé, mert mindenki érzi, a fiatalok különösen, hogy valami nagyon nincs rendben, valami nagyon üdös, és csak hát ugye nagyon nehéz ebből a alternatív valóságból kihámozni azt, hogy mi történik valójában a világban, de a sorsunkat, meg hát az emberiség sorsát, és most itt nyilván globális értelemben beszélek, azt alapvetően a valóság fogja meghatározni. Tehát illúzióink ne legyenek. Tehát az, hogy mi fog történni, az dönti, hogy mi lesz a valóságban. Tehát bármit is képzelünk, mit szeretnénk, ilyen vágyvezérelt gondolkodás, azt éjszaka, hagyjuk meg az éjszakára. Tehát ott álmodjunk akármit, meg ábrándozunk, de azt, hogy mi fog történni, azt a valóság fogja eldönteni, ezért nem árt vele barátságban lenni. Tehát én inkább arra bátorítok mindenkit, hogy kritikusan viszonyuljon a világhoz, figyelje ezeket a történéseket, és ne féljen tőlük, mert hát félünk vagy nem félünk, ez attól még valóság marad, és az egy biztos, hogy a megoldás, hogyha van, az csak a valóságban képzelhető el. Tehát az alternatív valóságban gyártott megoldások nem fognak bennünket kisegíteni semmiből, tehát csak azok a megoldások fognak működni, amelyek végig le vannak horgonyozva a valóságba. Ez a boots on the ground, szokták a katonák mondani, hogy két lábbal a földön, tehát hogy erre lenne mindenkinek szüksége. Hát egyelőre erre irányuló társadalmi, politikai igényt azt nem látok, mert egyelőre még ez az alternatív valóság dübörög, sőt egyre agresszívebben. De hát a valóság is hamarosan megmutatja majd az oroszlán körmeit. Köszönöm szépen a figyelmet. Köszönjük szépen rektor úrnak, Gerencsi Randásnak az előadást, és jó, hogy kicsit korábban kezdtük, de még így is ezért 2-3 percünk maradt, hogyha valakinek kérdése van, akkor én ezt a mikrofont oda viszem, és ezen keresztül nem pusztán arról van szó, hogy halljuk egymást, hanem ugye felvétel zajlik, és hogy meg is örökítsék azokat a szavakat, amelyek a kérdezőtől hangoznak el. Tehát reflektálni, rektor úr azzal indította az előadását, hogy sokkolni fogja a közönséget. Egy embert nem sokkolt, vagy éppen túlságosan is.
Jó napot kívánok, nagyon szépen köszönöm az előadást. A kérdésem az lenne, hogy azért az egyéni felelősség ebben, akkor hogyan nyilvánul majd meg? A valóságban. A valóságban az egyéni felelősség az az, hogyha ezzel egyrészt szembenézünk, másrészt kezdünk-e ezzel megbarátkozni. Tehát azzal, hogy ez nem biztos, hogy ez a világ ebbe a formájában, vagy az eltervezett fejlődési pálya mentén fog tovább működni. Tehát, hogy szerényebbek lesznek az élet lehetőségeink, és ettől ne omoljunk össze. Tehát az erre való ráhangolódás, vagy felkészülés szerintem a legfontosabb feladatunk. Túl azon, hogy azért egyénileg úgy lehet valami megoldást találni, hogyha a fogyasztásunkat csökkentjük minden téren. Nem csak a saját energiafogyasztásunkat, hanem kevesebbet vásárolunk, felesleges dolgokat, nem, meg ilyesmit nem. Tehát, hogy a pazarlásnak a visszaszorítása az mondjuk szerintem elsődleges kötelességünk, meg a lehetőség is. Sokkal több lehetőségünk ezen változtatni nincs. Tehát a legfontosabbnak a lelki felkészülést, vagy ráhangolódást tartom is. Meg hát így, hogy egy kicsit az energiafüggőségünk csökkentését. Bogás Zoltán. Egy rövid kérdés, nagyon érdekes volt ez a trícium, úgyhogy ha ennyire világos, hogy ekkora diskrepancia van a rendelkezésre álló trícium és a képzeletben felhasználandó között, akkor miért fejlesztik ezeket az erőműveket? Vagy mi itt az elképzelés, hogy mire alapozódik ez? Hát arra alapozódik, hogy a tudományt is emberek csinálják, és érdekek vannak mögötte. Ugye rengeteg pénz megy a fizikai kutatásokba, sok embernek biztosítanak megélhetést, hát nyilván erre nem fogják felhívni a figyelmet, építik az újabbnál újabb reaktorokat, majd azzal, hogy valahogy meg fogják ezt oldani, ha oda kerülnek, de tulajdonképpen ezek teljesen értelmetlenül elpazarolt pénzek, viszont nagyon jó biznisz. Tehát ezért csinálnak nagyon sok mindent. Egyébként a tudományban sincs másképp, mint a világban, tehát ugyanúgy érdekek mozgatják a tudományt, és... De érdekes, azért is csodálkoztam, hogy ezt így a Forbes lehozta, hogy hát akkor gyerekek, ez a valóság, akkor erre mit mondtok, de nem zavar senkit, attól még ide ömlenek a kutatási pénzek. Az energia, csoda energia megtalálásában megy, tehát a fizikusok kapják az összes kutatási pénznek a 90%-át. Ők egyszer már bizonyítottak az atom energiában, és most várjuk a következő csodát. Csak hát azt várhatjuk. Köszönjük szépen. Attila, még egy utolsó kérdés, hogy adjuk itt a korsó. Bocsánat, köszönjük szépen az előadást, Rektor úr. Egy ilyen morális ellentmondás, hogy a tudománynak a fizikalista álláspontja, hogy most egyszer élünk, és akkor éljünk a mának, és ennek a ugye, hogy használjuk az energiát, és a morális végtelenségnek az elvárása, hogy viszont morálisan ismerjük föl, hogy ennek ezt komoly következményekkel fog járni, és hogy azok a gazdasági vagy politikai szereplők, akik azt gondolják, hogy én nekem már úgyis mindegy, van még 20 évem, hogyan tudjuk tőlük elválni, hogy ők a végtelenségben gondolkodjanak? Erre most válaszolnom kell. Hát ugye... Az egyetlen esély, ami elképzelhető, az a nemzetközi összefogás, de a valóság mentén. Hát ennek látszik a legkevésbé a jele. Tehát az, hogy a világ most bármilyen módon összefogással lenne képes, ez egyáltalán nem látszik. Tehát inkább ellentétes irányba halad a szétesés felé, politikai, társadalmi, kulturális, gazdaság értelemben is. Tehát ami ennek az nulladik feltétele lenne, hogy na, akkor... üljünk le, beszéljük meg, és csináljunk közösen értelmezhető dolgokat, ennek semmi esélye nincs. És hát abszolút a gazdaság, politika rövid távú érdekében ez maximálisan beillik. Tehát toljuk ezeket a technológiákat, ameddig lehet, és ebből GDP növekedés, mindenkit újra választanak, mindenki az osztalékot fölveszi, megveszi a 8. jachtot, meg a 6. szigetet, és nő a szakadék a legszegényebb és a leggazdagabbak között. Éppen tegnapi adat, hogy a világ leggazdagabb 1%-a az annyi javat birtokol, mint 5 milliárd ember.
a legszegényebb 5 milliárd ember a világon. Tehát ez az arány, és ez folyamatosan romlik. Tehát amíg ez a, hajtja a világot, addig itt én ehhez túl sok reményt nem fűzök. Köszönjük szépen még egyszer az előadást.